A Paradi sóbánya egyetlen megmaradt részébe, az 1991-ben megnyitott Telegdi részlegbe is betört a víz. A dolgozók napokig küzdöttek, betonvédőgátakat öntöttek, próbálták elterelni a Korontpatak vizét, mint hiába. A víz áttört minden védelmi vonalat. A remény kapuját csütörtökön bezárták, szó szerint és átvitt értelemben is. Évtizedek munkája és a közösség büszkesége veszett ma el. A sóbánya bezárása nem csak Parajt, hanem az egész térség számára súlyos veszteség. Hogy mikor és hogyan lehet helyrehozni a károkat, egyelőre senki nem tudja biztosan. Több tucat helyi lakos vonult ma ki a Bánya utcára, követelték a sóbányánál kialakult helyzet tisztázását. A mai információink szerint olyan szivattyúk vannak, hogy tehát a mai információink szerint amik van, de lehet, hogy vannak nagyobb szivattyúk is. 6-7-8 hónap, 10 hónap kell még kiszivattyúzni az egész vizet. Az, hogy milyen szintig lesz kiszivattyúzva a víz, ezt most nem tudom megmondani. Ez a stabilitás függvény, a struktúrának a stabilitásának a függvény. Tehát nem tudom ezt megmondani. A kiszivattyúzott vízhez egy ülepítőállomást kell létrehozni, mondta, amely eltávolítja a sótartalmat. Ennek értékét mintegy 60 millió lejre becsülik. Sebestyén József a tüntető tömeg kérésére benyújtotta a lemondását. Úgy látja, mondta, hogy lemondása után megnyugodtak az emberek. A helyi wellness központ vezetője szerint újra kell tervezni a település turizmusát. Sajnos elmondhatjuk, hogy a mai nappal a parajdi sóbányát illetően a Parajd turizmusának alappilléreit, mondhatnám Székelyföld leglátványosabb turisztikai látványosságát elveszítettük a vízbefolyás miatt. Így hát azt gondolom, hogy teljesen a turizmust illetően újra tervezés kell történjen, újabb pillérekre kell építeni a turizmust itten Parajdon. Mindez azonban nem történhet egyik napról a másikra. Pénteken összeülnek a szakemberek, hogy megvitassák, mi az, amit tenni lehet ebben a helyzetben.